Az Úr ezt mondta, vigyázzatok, óvakodjatok minden kapzsiságtól, mert nem a bőséges gazdagságban rejlik az élet. Egy embernek bőséges termése volt, bős szíve volt, lebontotta csűreit, és újakat épített, sok gabonát gyűjtött össze. És ezt mondta lelkének, örülj, élvezd az életet, íme sok javad, és élj békességben és gondtalanul. De az Úr ezt mondta neki, te bolond, ma éjjel számon kérik tőled a lelkedet, ki lesz, amit felhalmoztál. Mert nem vagy gazdag az én szívemben, ne gyűjts elmúlandó dolgokat, légy bölcs az oly kegyelmében. A világ tele van kísértésekkel, a kapzsiság azóta belopózott. Azt gondolva, hogy az élet a gazdagságnak köszönhető, ki tudja, milyen törékeny az emberi test. Mert az élet nem arról szól, hogy sok legyen, senki sem vehet egy leheletet sem. Hány kincs van a világon, nem tarthatják meg lelkemet. Halld, ahogy az Úr mondja, te bolond, ma éjjel elkérik tőled a lelkedet, kihagyja ott, amit felhalmoztál. De te nem vagy gazdag az én szívemben, ne aggódj a mulandó dolgok felhalmozása miatt, élj bölcsen Isten kegyelmében. Az igazi gazdagság Istenben van, őszinte szív, szerető szeretet. Íme az életem most rád bízom, bár üresek a kezeim, a szívemnek semmiben sincs hiánya. Uram, ó bölcs ember, éld életedet szeretetben, bár a nehézségek győzedelmeskednek is, mert én mindig őrzöm életedet. Ne a gazdagságért élj, élj a szeretetért, válaszd Istent, a kincs soha el nem vész.